Sziasztok, ez itt a Hello Prága Csehországba utazók YouTube csatornája, érdekességek, látnivalók magyaroktól magyaroknak innen Csehországból. A mai videónkban egy napos kirándulást teszünk Karlovy Varyba. Megmutatjuk nektek, mit érdemes megnézni egy nap alatt. Reggel indultunk Prágából, terveink szerint egy 4-5 órát fogunk Karlovy Varyban eltölteni. Megmutatjuk nektek, hol érdemes leparkolni, hol érdemes ebédelni, és reméljük, hogy sok hasznos információt fogunk nyújtani nektek, mindemellett, hogy megmutatjuk a legfontosabb magyar vonatkozású látnivalókat is. Tartsatok velünk! Karlovy Varyban nem csak autóval, de busszal is könnyedén el lehet jutni. A menetidő busszal kb. 2 óra 10 perc, autóval talán 1 óra 40 perc. Az előre történő online jegyfoglalás mindenféleképpen ajánlott. Linkek a buszfoglaláshoz a leírásban találhatóak. Itt lehet látni a Beherovka múzeumot. Érdemes az autót itt a belvároson kívül hagyni, mert benn nem lehet parkolni, ahol meg lehet, ott igen drága. Van a buszpályaudvar, és emögött van a parkoló, ahol érdemes hagyni az autókat. A parkolás itt már évek óta a legolcsóbb. A parkoló neve Parkoviště Západní. Cím, hogy mit érdemes beírni a GPS-be, a leírásban található. Jó, tehát itt van a pályaudvar, ott pedig a Beherovka múzeum. Jó helyre megyünk. A mögöttünk levő egykori Beherovka gyár már Beherovka múzeumként és sörfőzdeként üzemel. A tárlatvezetés alatt megkóstolhatjátok az itt készített összes gyógynövénylikőrt. Valaki nem múlt el 18 éves, és én vezetek, mi most nem megyünk be. Hova vezetsz, temetőbe? Ne, haza! Minden jót kívánok, minden fővidéki magyarnak. Dunaszerrától vagyok, Karlovy Varyban mostan. Mindenkit köszöntök, mindenkinek minden jót. Leültünk csak egy percre, és már rögtön belefutottunk itt élő magyarokba. Szia! Hello! Hello! Pénzváltó aránylag jó. A belépőket itt kell megvenni a múzeumban, de mi most nem megyünk be. Tudjátok, vezetek. Hogyha kimentek a múzeumból, akkor már nem is lehet eltévedni. Elég egyenesen menni. És igazából egy ideig erről a sétálóutcáról nem is kellett érni, mert a legfontosabb nevezetességeket érintve ez bevisz egészen a város szívébe, a forrásokig. Az első fontosabb látnivaló a Beherovka múzeum után a Národnyi Dům. Az épület anno a bohém kikapcsolódás központja volt, luxus variété előadásokkal, távolról szerződtetett artistákkal, előadókkal, állati idomárokkal. Ma már minket talán az épületben található söröző érdekelt a legjobban. A Beherovka kóstoló után mi más hiányzik, mint egy tökéletesen csapolt Pilsner Urquell sör. Még egy indok, hogy busszal gyertek Karlovy Varyba. Ha már Beherovkát és sört nem tudunk kóstolni, itt van a helyben sütött karlovarský oplatky, vagy más néven Molnár kalács, az ízletes töltelékkel megtöltött ostya-lapok, melyek a fürdővárosi élet elengedhetetlen kellékei már a 19. századtól egészen napjainkig. Több ízben kaphatóak, és természetesen helyi Karlovy Vary forrásvíz felhasználásával készülnek. Feltétlenül kóstoljátok meg, és ajándékba vihettek haza az otthon maradottak részére. Ostya-teszt. Nagyon jó. A Beherovka, a sör és az ostya után tovább sétálva hamarosan feltűnik az 1906-ban épített Erzsébet fürdő, amely nevét Sisi hercegnőről kapta. Az üveg Obelix a szökőkúttal, amely este sokkal látványosabb, a környéken fontos szerepet betöltő üveggyártást jelképezi. Mögöttem a Thermal Hotel, a konferencia központtal, a minden évben megrendezendő Karlovy Vary Filmfesztivál központja. Filmfesztivált elsőként 1946-ban rendezték meg, amely a 90-es évek után érte el fénykorát. Ma ez Európa harmadik legfontosabb és Közép-Európa egyetlen felső kategóriás filmfesztiválja.
A várost átszeli a Teplá folyó, ahova belefolyik a rengeteg gyógyvíz is, a halak nagy örömére. A 25-30 perces sétával beértünk a Peherovka Múzeumból Karlovy belvárosába. Itt már vannak gyógyvizek, itt már vannak kolonnádák, már lehet felkészülni a kóstolásra. Karlovy Varyban 83 forrásvíz van, amiből 15 darab áll állandóan rendelkezésre. Ezt a vizet fürdőzés mellett, mint láthatjátok, ivókúrákra is használják. Milyen? Ez a legjobb. Most már beérkeztünk Karlovy Vary központjába, itt már egymást érik a gyógyfürdők, a gyógyforrások. Mögöttem a város egyik jelképe, a malom kolonád. És hogy mi az a kolonád? Csarnok, ami nyáron véd a napsugárzástól, a nagy melegtől, esős, illetve csapadékos idő esetén pedig véd, hogy meg ne ázzunk, meg ne fújjon minket a szél. Jó, olyan, mint a többi. 7 darab kolonnád található Karlovy Varyban, ezek biztosítják az ide érkező gyógyulni vágyó turistákat, hogy kényelmes körülmények között tudjanak vizet kóstolni a gyógyvízforrásokból. Szép kolonáda, csúnya kolonáda. Valóban nem a legszebb, de az egyik legfontosabb a forró tavasz kolonád, ami 1975-ben épült, funkcionalista stílusban. Itt található többek között az egészség görög istennőjének szobra, a szobor a források gyógyító hatásának egyik leggyakrabban használt szimbóluma. Ugyancsak több vízforrás mellett itt tör 12 méter magasra egyfajta gejzirként a 72 Celsius fokos víz. Fokos. A gyógyvízekben mi csak belekóstoltunk, nem ittunk sokat, hiszen a gyógyulni vágyóknak is, hogy ki, melyik forrásból mennyit, és mikor igyon, szigorúan orvos írja elő. Egy-egy ivókúra akár több hétig is eltarthat. A városnézésben elfáradtunk, megéheztünk, megszomjaztunk, beültünk az egyik kedvenc éttermünkbe, itt Karlovy Vary szívébe, a Goethe Bierhausban, és eszünk. Fél kacsa knédlivel, párolt káposztával elegendő lesz kettőnknek ezen a szép napos koratavaszi napon, hogy ebéd után folytatni tudjuk Karlovy Vary felfedezését. Karlovy Varyba megszámlálhatatlanul sok gyógyulni vágyó híres ember jár. Köztük magyarok is. Arany János, Liszt Ferenc, Móra Ferenc, csak hogy a legnagyobb neveket említsem, akik visszajáró vendégek voltak itt Karlovy Varyban. Most letérünk a sétálóútról, hogy megnézzük Arany János házát, ahol lakott. Az épületet elsőre megtalálni nem könnyű, pedig csak egy 3 perces séta felfelé, pontos címet a leírásban leírjuk nektek, hogy ti könnyebben megtaláljátok. Arany János 8-szor volt Karlovy Varyba, és mindannyiszor ebben a épületben szállt meg. És most megkeressük Arany János kedvenc padját is, amit minden alkalommal meglátogatott, amikor itt tartózkodott Karlovy Varyban. A pad nem a városban van, hanem a város körülvevő erdőben. Tehát ennek megtekintését csak azoknak ajánlom, akik jól bírják a sétát. Mi most megettünk egy nagy kacsát, nekünk mindenféleképpen szükségünk van a sétára, és megyünk is. Menjünk? Menjünk! Szuper, mehetünk!
Arany János minden bizonnyal szeretett Károlyvariba járni, hiszen 8 éven keresztül megtette ezt a hosszú utat ide, és a víz nem csak epéjére volt jó hatással, de a lelkére is. Ebben az időszakban már évek óta nem írt, de itt Károlyvariban még az írásra is kedvet kapott. Itt fejezte be a Toldi trilógiát, a Toldi szerelmét, amiben maga a fürdőváros alapításáról szóló cseh mondát is beleszőtte. Ahol most vagyunk, ez itt a Kamzi. Innen ugrott a szarvas a mélybe. Ott, honnan a szarvas lezuhant a mélybe, s hol a fürdő épült a forrás fölébe, 500 évvel utóbb, vagy igen, már többel, sokat ábrándozott egy betegősz ember. Megáldotta vizét, nagy jó téteményért, ha nem új életéért, új életreményért, s ha vala célhoz bír jutni az ének, köszöni a forrás csuda hévizének. Találtuk. Megtaláltuk Arany János padját. Végre. Végre. Hát igen, elég kaptatós volt ez a kitérő, amit utólag nem bántunk meg egyáltalán. De most irány vissza a városba, ahol a Hotel Pub vár bennünket, amely épületet legtöbben a 2006-ban készült James Bond Casino Royale című filmből ismerhetnek. De ebben a filmben nem csak a szállod, de más jellegzetes károlyvari városrészletet is fel lehet ismerni. A szálloda előtt a járdakövek között fémkockákon a hotel legismertebb vendégeinek neve szerepel. Ismertebbnél ismertebb nevek, de még milyen nevek. És egy újabb magyar vonatkozású látnivaló, hiszen Szabó István filmrendező neve is egy jeles társaság között van. Igen, pont az történik, amire gondoltok. Egyszerűen nem bírtuk ki, hogy ne üljünk be a cukrászdába a sütemények láttán. Ebben az erdei sétában egészen kifáradtunk, amit a Pub szálloda cukrászdájában pihenünk ki, helyben sütött sütemények segítségével. Együnk? Együnk. Szuper! Ez nagyon finom. Ismételten erőt gyűjtve megyünk tovább Károlyvariba, és megint magyar vonatkozású látnivalókat nézünk meg. Köszönő táblákat magyar nyelven, és egy magyar oszlopot. Nem is kellett sokat jönni, csak 5 percet a Hotel Pubtól, és találtunk egy magyar köszönő táblát. Annak idején szokás volt más fürdővárosokban is hálaadó táblákat készíteni kőből, márványból, melyek többsége már sajnos eltűnt útszélesítések és egyéb átépítések nyomán. Mindenkinek jó leső érzés akár egy ilyen kis, majdnem 90 éves magyar nyelvű táblára rábukkanni és elolvasni. Ezen a kellemes erdei úton még találunk más nyelveken íródott táblákat is. De mi az erdei útról letérünk, átmegyünk a folyó túloldalára, hogy megkeressük utolsó úti célunkat. Hogy utána visszatérjünk valamilyen úton, módon a parkolóhoz, ahol az autó van. Ezt tehetjük többféleképpen. Gyalog, helyi járatú autóbusszal vagy taxival.
Amennyiben gyalog akartok visszamenni a parkolóhoz vagy a buszpályaudvarhoz, arra legalább egy 1 órás sétát kell rászánni. Taxival ez az út kb. 5-10 perc, autóbusszal egy 20 perc. A mai napi utolsó állomásunk az úgynevezett Hálás Magyarok oszlopa, amely itt található mögöttünk. Ezt az oszlopot 1883-ban állították fel. Tudni illik, hogy a 19. század végén Károlyvari nagyon népszerű volt a gyógyulni vágyó magyarok körében. Az ide jövő vendégek 10%-a Magyarországról érkezett. Csak bátorítani tudok mindenkit, aki Prágába, Csehországba érkezik, jöjjön el ide Károlyvariba is. Mi is csak egy napra érkeztünk, és nagyon sok mindent meg tudtunk nézni. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel erre a csatornára, lájkoljátok és osszátok meg ismerőseitekkel. Ha pedig magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Csehországban, Prágában, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!